Fej, új. Új, nagyon jó. És kéz, láb. Magyarországon minden olyan gyermek, aki 3 hónapot meghaladóan legálisan tartózkodik az országban, onnétól kezdve, hogy elmúlt 3 éves, és még nem töltötte be a 16 éves korát, ő tankötelezett. Ezt nagyon fontos tudni, és azt is fontos tudni, hogy ő csak a magyar oktatási rendszer szerint teljesítheti ezt a tankötelezettségét. Ez ugye az egyik oldalról egy kötelezettség, a másik oldalról viszont nagyon fontos, hogy ez egy lehetőség is. Tehát, hogy senki, aki gyermek és 3 hónapot meghaladóan tartózkodik az országban, nem szorul ki ebből, és az iskoláknak, illetve az oktatási intézményeknek van egy kötelezettségük arra, hogy őt oktassa. Ну, я до останнього не хотіла віддавати дітей в школу угорську, бо ми навчалися онлайн в українській школі. І я думала, якось так ми тут ще побудемо рік і поїдемо додому. Але потім я зрозуміла, що навряд чи ми будемо їхати скоро додому. І я вирішила віддавати дітей. Мені ваші співробітники порадили школу дуже гарно, за все домовилися. Самая большая проблема была это то, что мой ребенок не знает венгерский язык, и я тоже. То есть я не смогу ей ничем помочь. В принципе, я не против была отдать ребенка в венгерскую школу. Так, звичайно, трохи було неспокійно, коли ми сюди приїхали, тому що потрібно було все починати з нового листка. Ми шукали проживання, квартири, потім були певні труднощі з пошуком школи, але я звернулася до вашої організації, і ви успішно мені допомогли знайти дуже класну двомовну школу для моєї дитини. We had difficulties in the communication because most of the teachers at the school, they cannot speak English and we cannot speak Hungarian. So I heard about a Menedik organization from a friend of mine, and they helped me a lot to register my son at the school. Amikor ide érkeztem, egyáltalán nem tudtam magyarul, 1 évig csak nyelvet tanultam, és aztán 1 év után láttam, hogy mennyire jól fejlődtem, és az igazgató is felvett engem. Nagyon örültem, mert egyáltalán nem képzeltem arra, hogy valamikor felvesznek engem egy teljesen magyar iskolába. Дочка окончила 11 классов. Ребенок мечтал о том, что поступить в Львовский национальный институт на ветеринара. Мы приняли решение с мужем, так как обстрелы были, очень серьезные повреждения и во Львове, так же, как и у нас в Бердянске, и по всей Украине, в принципе, окраинам. И приняли решение, что мы поедем, заберем Софию в Венгрию, и будет она учиться здесь. Elég nehéz volt, ugye semmit nem értettem, egy szót sem, és amikor nagyon korán kellett menni, akkor elég fáradt volt, és mindig aludtam a teremben, a padon, és ők is megértettek, az volt a legszépebben, a szebb, hogy mindig megértettek, és mindig megsajnáltak, ó, szegény, nyugodtan aludja. És így tudtam aludni, pihenni, de egy idő után már az is unalmas volt, és így kezdtem figyelni, miről beszélnek, ez mit jelent, mi a téma. Az is kihívás volt, hogy így értsem már meg. Voltak félelmeim is, például az volt, hogy milyen a magyar kultúra, milyen más a perzsa kultúrából, és akkor úgy volt, hogy amikor iskolába jártam, nagyon izgultam, hogy akkor most mi lesz, milyen a diákok viselkedése, vagy a tanároknak. De láttam, hogy mindenki nagyon kedves volt, nagyon tetszettek a magyar emberek is, és azóta nem volt semmi félelme. He told me he was so scared. He just was sitting in the class, staring around everything. He didn't understand anything from the teacher or from other student. But I really, really appreciate his teachers. She is super supportive. She helped him a lot. She make him to quickly use to the class, to make a new friend, and she speak a lot with the other student to make him as a friend, to play with him. And even for the parents, she sent a lot of emails to support Abdullah at his school. And so we really, really appreciated his teacher.
Ну, так як діти, вони не знають взагалі угорську мову, тому що вони ніде її не застосовували до цього, то просто з нуля починається навчання. І просто зараз, поки дітей не оцінюють в навчанні, то це ще нормально, бо діти адаптуються. Наприклад, з наступного року вже буде навчання і оцінювання навчання, так як і інших угорських дітей. І просто дитина... мені б хотілося, щоб більше уваги приділялося українським дітям стосовно навчання угорської мови, бо мова дуже важка і, чесно кажучи, навіть якщо взяти репетитора, то він буде коштувати, наприклад, від 4 тисяч форінтів, це як мінімум. А в мене 2 дітей. І якось, це дуже і дорого, і просто, якщо є якісь програми від держави, може, щоб дітей, якби вони вивчали угорську мову, це було б дуже добре. Дітки дуже добре ставляться, немає ніяких проблем у спілкуванні. В школі також є інші дітки з України, вона і з ними спілкується, коли вони на прогулянках. І також діти допомагають на уроці, хтось допомагає на англійській мові дитині пояснити, що від неї хочуть. Дети наши знают английский язык. У меня сын в 4 классе, мы с 1 класса учили английский язык. И изначально он на английском языке там общается с учителями. Плюс в этой школе большой плюс есть учительница, которая с Западной Украины, но уже давно живет в Будапеште. И она с ними 3 раза в неделю в этой школе занимается мадярскими курсами. Nincs más választás. Ha meg akarod érteni őket, és hogy ők megértsenek téged, szóval meg kell tanulni magyarul. Így kezdtem tanulni. Ez a szó ezt jelenti, ez a szó ezt jelenti, és így kezdtem használni. Néha szégyeltem, ha túl sok volt az ember, de egy idő után az már lement így. Ez van. De az, hogy valaki nap mint nap olyan motivációknak van kitéve, hogy ő valamiért használja azt a nyelvet, akarjon kommunikálni, az segít a legtöbbet. Ez talán a nyelvnek a legélőbb elsajátítása is, hogy ott ebben a közegben ezt hallja. Lehet, hogy először még nagyon passzívan, és csak ilyen befogadó oldalról, de egy idő után aztán el is kezdi használni. És mit lehet még ide tenni? Nyáron mi kell még? Ez nyári nadrág? Nem, ez nagyon meleg nyári nadrágnak, igaz? Ha belép egy épületbe, és ott rámosolyog a portás néni, és megmondja, hogy Judit néni vagyok, vagy Ica néni vagyok, és Isten hozott, csak ennyit kell mondani, mindenki megérti. Hogy jönnek tovább, és meglátják a falon a rengeteg külföldi gyereket itt a világtérképpel, hogy nem vagyok egyedül, mert hogy már itt ennyien vannak, itt van egy bejárt út. Például a beiratkozási dokumentumunkat itt már az első perctől kezdve angolul, németül, ukránul, román és német nyelven elkészítettük a személyadatlapot és mindenféle nyilatkozatot, hogy a szülő ne egy közvetett szereplője legyen a beiratkozásnak, hanem ő saját maga értse azt, hogy mit, hova ír, miért írja. A házirendnek is vannak bizonyos pontjai fordításban, hogy ők azért ezt tudják elsajátítani. Nagyon fontos dolog, hogy a gyereknek meg legyen az, hogy neki célja van, valahová fel kell öltözni, el kell indulni, be kell menni, ott társakkal van körülvéve, és ez az egész nap struktúráját is megadja. Sokszor dolgoztunk együtt olyanokkal, akiknél valamiért ez hiányzott, és nagyon felborul a mindennapok rendje, és ez nagyon sokszor különböző mentális dolgokat is előhozhat. І недавно я спілкувалася з вчителем, він задоволений дитиною, немає ніяких проблем з поведінкою. Вона, як він сказав, що вона із кращих учениць у класі, незважаючи на те, що вона навіть не знає мови. Мені це дуже приємно, я думаю, що ми зробили правильний вибір піти все-таки до школи. I usually pick him at 4 p.m. and when I came at 3 p.m. to pick him, he told me, why you come so early? I want to stay more at the school. Но ребенок ходит с удовольствием, и поэтому, когда у нас в сентябре получилась такая проблема, что нам надо было выехать с общежития, мы начали искать жилье, мы именно искали в этом районе, потому что не хотели терять эту школу. Но вот как-то он легко влился. Я, наверное, больше переживала, чем он. Она уже, если вот там ей подружка что-то на венгерском говорит, она говорит: мам, я ее понимаю. Ну, может, ответить она еще не может по-венгерски, но она уже ее понимает, что она хочет сказать и что она это вот...
То есть вот за эти даже полгода, что мы даже полгода нету, то, что она проучилась, то она уже как бы находит общий язык, уже общается, ей это интересно, ей нравится ходить в школу. Néhány ügyfelünkkel hosszabb kapcsolatunk is van, és hát itt ezeket a gyerekeket követjük is, hogy mi történik velük az iskolában, és hát a kezdetben azért nagyon szorongóak voltak, és ez nagyon érthető. És ezeket a szorongó gyerekeket így később látva, vagy többször megyünk az osztályokba, azt veszük észre, hogy kezdenek egy kicsit csibészkedni, van néhány magyar barátjuk is már, tudnak pár magyar szót. Vannak olyan órák, ahol ők nagyon sikeresek, például a készségtantárgyakban, ahol ugye kevésbé van szükség a nyelvre, vagy többektől hallottam, hogy matekból és angolból nagyon jók, és nekem nagyon szimpatikus az iskolákban, hogy próbálják ebben őket motiválni, hogy lehet, hogy a magyarban, történelemben, nem tudom, a magyarul tanított tantárgyakban nem annyira sikeresek még a nyelvi akadályok miatt, de pont a matek, meg a rajz, az ének, a technika, a testnevelés, ezek, amikhez kevésbé kellenek a szavak, itt ők nagyon sikeresek tudnak lenni, és megkapják azt a sikerélményt, ami motiválja őket, hogy másnap is szívesen menjenek. Але мені подобається ще багато дуже екскурсій для дітей. От ми були 2 місяці, і тут є екскурсії, якісь дні спорту влаштовують, якось так організовано теж там День Миколая і роздають подаруночки просто біля входу дітям. У нас якось так в школі не було. В нас дуже була в Україні гарна школа. Ми досі намагаємося онлайн в неї навчатися. Але тут в Угорщині мене дуже вразило, і мою доньку вразило, це такий практичний підхід до вивчення певних предметів або тем з цих предметів. Alapból egy befogadó közeg megteremtése, az csak ilyen hálóval lehetséges, meg azzal, hogy teret kapjanak az iskola éves munkatervében, a programjaikban. Tavaly egy nagy népek kiállítása, előtte egy népek gasztronómiája, előtte a kedvenc országom kedvenc helyszíne. Nagyon sok dolgot hoznak magukkal, ami pozitív, ami kell a mi gyerekeinknek, és nagyon sok mindent megkapnak, amit van, aki nehezebben, van, aki könnyebben próbál meg átvenni, de hát ezt tiszteletbe kell tartani, mert az identitás megőrzése mindenkinél más határhoz kötött. Я думаю, що це надзвичайна практика для моєї дитини. По-перше, тому що ми вперше за все своє життя знаходимося і живемо в іншій країні, яка розмовляє на абсолютно іншій мові, не схожій на більшість західноєвропейських мов. Це супер зарядка для мізків як дітей, так і дорослих. І по-друге, клас, в якому навчається Марія, він двомовний, тому ми практикуємо наразі 2 іноземні мови повноцінно з 8 години ранку, це угорську та англійську. І я вважаю, що це колосальний досвід, як для неї, так і для мене. Most az érettségére tanulok, és azt szeretném, hogy a gazdálkodás és menedzsment szakmára felvegyenek engem, ahol szintén magyarul fogok tanulni, és 5 tantárgyból fogok érettségizni, ugyanígy magyarul. Mostanában sokszor ezen szoktam gondolkozni, és úgy érzem, hogy mindig nyíl egy kapu. Szerintem nekem hálásnak kell, hogy legyek. Tényleg annyi sok jó történt velem, és olyan sok jó ember volt körülöttem. Szeretnék mérnök lenni, ez a célom. Soha nem tudhatjuk, mi történik az emberrel, ez nem is tudhatjuk, de hogy ugye tervezhetünk. És nekem a terveim az, hogy mérnök legyek, legyen egy munkám, nem is akarok gazdag lenni, csak hogy jó életet, békésen, és mellette a sportot, amíg bírom. Zuglóban minden hónap első hétfőjén 11 órakor van egy légiriadó próba. Elképesztő hangon. Szétszakadt tőle az épület. És annyira imádom, édes kollégáimat berohantak, hogy Erzsi, tudod, hogy hétfőn mi lesz, ez pénteken volt. Összehívjuk a gyerekeket. Elmondjuk nekik, hogy ez itt nem élesbe megy. Hogy itt senki ne ijedjen meg, és annyira megható volt. I already have some friends who come also from my country, and she till now didn't register her kids at Hungarian school. But even every time when I saw her, I always told her, you have to register your kids at Hungarian school, because really they are interested to help the children in a large activities.
Со временем мы получили стипендию Хунгарикум. София учится в институте Болыши, изучая венгерский язык. Тяжело дается Софии, но она старается, она учит дополнительно. Она, дитё старается, ей очень хочется, конечно, достичь высших результатов. Для этого она и старается, и, как говорится, будем надеяться, что все получится действительно на все 100%. И она останется жить дальше в Венгрии, откроет свою ветеринарную клинику, и мама будет самая счастливая в мире. Как-то вот так.